A farkas és a sovány kutya A farkasnak negyed napja éhen korgott gyomra. Szembejött egy sovány kutya, zörgött minden csontja. – Ham, bekaplak! – így a farkas – szólt a kutya. – Engem? akkor nyelhet szört, bört, csontot, de húst egy szemet sem. – Bánom is én – mond a farkas – nem veszhetek éhen. Három napot várj, szól az ebb, akkor gyere értem. Lakodalom lesz a háznál, forra szakács főztje. Én kapom a maradékot, jól kihízom tőle. Teli laktat egész hétre egy szép kövér állat. Ha viszont most falsz föl, holnap fölkopik az állad. Nem bánom, szólt, noha nagyon éhes volt az ordas de harmadnap érted megyek, csak mutasd meg, hol laksz. A sovány ebb megmutatta sietve a házat, honnét már is incsiklandó pecsenye szag a lagzi, étel, ital bőségesen volt ott, csurgónyállal a farkas egy bozótban kuporgott. Harmad nap a kerítésnél vicsorogva állt meg. Gyerelő hitvány kutya, Hadd egyelek már meg! Meghízott a lagzi alatt a kutya valóban. Megyek, szólt a rácsontúrról, szól a farkas, jól van! Ám a helyet, hogy kijönne, az ebb befelé megy. Mi lesz? mordul rá a farkas. Én menjek be, érted? Dehogy, dehogy, szól a kutya. Falatozhatsz már is. Csak meghívom lakomádra, komondorkomát is. Iszonyatos ugatással ront elő a vén ebb, látja már a farkas, hogy ma nem eszik ebédet. A komondor foganyomát most is őrzi bőre, jobbnak véli, ha sietve eliszkol előle.